megtartottunk, viszont a témánk az természetesen az előzőtől eltérő lesz, és azt a címet adtuk a mostani előadásunknak, hogy más nyelven beszélünk. Egy kicsit felvezetném ezt a témakört. Két gondolatmenetre fűztük fel ezt az előadást, tehát két gondolati egység köré szerveztük ezt az egész mai alkalmat. Az első részben egy kicsit arról lesz szó, hogy férfiak és nők különböző módon kezeljék a stresszt, és hogyha azt kérdezed, hogy mi köze van ennek a más nyelvhez, vagy a kommunikációhoz, akkor rá fogsz jönni nagyon-nagyon sok. A második gondolati egységünk pedig arról fog szólni, hogy konkrétumok van a férfiak és a nők kommunikációjának, mik a sajátosságai, főleg azok a sajátosságai, amik félreértéseket és ezáltal pedig konfliktusokat okoznak. Az előző előadáshoz hasonlóan ezt egy kicsit azok kedvéért mondom, akik azon nem tudtak jelen lenni. Az előző előadáshoz hasonlóan igyekeztünk, illetve arra törekedtünk, hogy gyakorlati megvilágításban találjuk ezt az egészet, és gyakorlati tanácsokat tudjunk segíteni. Egészen odáig, hogy mit nem mond és mit mond, és mikor mond. Mert azon nem megyünk sokkal, hogy legyen szerető a kommunikáció, hiszen ezt nagyjából mindenki tudja, de hogy ezt a gyakorlatban hogy lehet megvalósítani, az egy másik kérdés. Jó, úgyhogy rövid kis bevezetés után egy kis ismétléssel szeretném kezdeni. Az ismétlés pedig nem más, mint a mottónk, talán emlékeztek rá, hogy a múltkori alkalommal beszéltünk arról, hogy ez az egész dolog, ez a férfi-nő kapcsolat, ez nem csak úgy van, hanem ez egy tervszerűség alapján működik, és ez egy abszolút kigondolt és ügyesen megalkotott rendszer, és ez nem másnak, mint Istennek köszönhetjük, úgyhogy van két bibliai idézetünk a mai alkalommal is. Megteremtette Isten az embert a maga képmására, Isten képmására teremtette, férfivá és nővé teremtette őket. Illetve a második, szintén ugyanabban a könyvben kicsit arrébb, hogy látta Isten, hogy minden, amit alkotott, igen jó. Úgyhogy továbbra is ez a vezérfonalunk, a férfiak és a nők közötti kapcsolatok azok továbbra is azt gondolom, hogy igen sok örömet és igen sok tartalmat rejtenek magukban. A dolog titka az, hogy nagyon sokat kell tanulnunk egymásról, és meg kell értenünk egymást, úgyhogy a mai előadás is erre az alap gondolatra fog épülni. Na, nézzük egy kicsit részletesebben a dolgot. Amint említettem már, az első gondolat, illetve az első gondolati egység az arról fog szólni, hogy eltérően kezeljük a stresszt. És ennek bizony igen nagy hatása van arra, hogy hogyan kommunikálunk egymással, és a kommunikáció minősége pedig a kapcsolatok minőségét rejti magában. Mi férfiak előjáróban annyit tudnék elmondani, hogy szeretnék elmondani, hogy mi beszélünk egy kicsit és visszavonulunk, majd ezt a későbbiekben részletesen fogjuk tárgyalni, ez mit is jelent. A nők pedig általában véve érzelmileg túlterhelté válnak. És nagyon fontos dolog az, hogy stressz helyzetben, amikor stressz helyzetben vagyunk, akkor más segít a nőknek megbirkózni a szituációval, és más segít a férfiaknak. És nagyon fontos az, hogy ha nem értjük meg azokat a különbözőségeket, amik ezen a területen is jelen vannak, akkor az rengeteg, nagyon fontosnak tartom kiemelni, rengeteg felesleges konfliktushoz fog vezetni, és ez mind a meg nem értésből származik. Szeretnénk az Évivel egy rövid kis szituációs játékkal demonstrálni, illetve illusztrálni nektek azt, hogy mit jelent az, hogy férfiak és nők eltérően kezelik a stresszt, és ez hogyan vezet nagyon gyorsan konfliktushoz. Úgyhogy ehhez van is egy kis díszletünk, és a történet háttere az, hogy egy nagyon-nagyon stresszes nap után vagyunk mind a ketten. Úgyhogy nézzük ezt a kis jelenetet. Valami baj van? Bár nincs. Tudom, hogy bánt valami. Mi a baj? Figyelj, nem bánt semmi, de ha most nem engedett, hogy a híreket egy kicsit elolvasom, akkor bántani fog. Igazából annyira van szükségem, hogy most egy kicsit a mai híreket szeretném elolvasni. Ez probléma? Igen. Tudomásul veszem, hogy nem akarsz velem beszélni, jó rendben van, de én elmondhatom a napomat?
ami elég sok minden történt, és nehéz napom volt, és szeretném megbeszélni vele. Ugye ezt értem, de az előbb elmondtam, hogy szeretném egy kicsit a híreket elolvasni, hogyha neked megfelelően utána majd esetleg beszélgetünk. Jó? Most hagyjuk ezt. És akkor kivel beszélnek veled? Mit szólnál az, hogyha fölhívnál esetleg egy barátnődet telefonszámlának már, hogy is mindegy. Szóval nem elég, hogy beszélhetek veled, de még sértegetés. Figyelj, nem sértegetlek, de harmadjára mondom el, hogy szeretném elolvasni egy híreket. 15 percet kérek tőled, hogy ezt az újságot átlapoztasson. Nekem is nehéz napom. Most ezt nem nehéz megérteni? Minek erőlködöm? Tessék? Minek erőlködöm? Oké, szóval ez lett volna a rövid kis szituáció. Köszönjük szépen. Igazából ami fontos, az a dolgok és a szavak mögött rejlő valóság és karaktertulajdonság, ami minket férfiakat különbözővé tesz a nőktől. Ami itt történt, és egyébként lehet, hogy sokatoknak ismerős a helyzet, akár saját magatokra ismertetek, akár esetleg a szüleitekre, hogyha esetleg nem értek párkapcsolatban, de a lényegben az, hogy eltérő szükségleteink vannak egy nehéz nap után. Nekem férfiként arra van szükségem, hogy eltereljem egy kicsit a figyelmemet azokról a dolgokról, amik bántanak. Egy kis csendre van szükségem, egy kis visszavonulásra van szükségem, és igazából a dia címében szereplő barlang szó az egy ilyen elvont barlangot akar jelezni, tehát itt nem arról van szó, hogy elmegyek a Pálvölgyi barlangba és végigjárok a cseppkövek között, hanem ezt a szót választottuk arra, hogy illusztráljuk azt, hogy a férfiak nagy részének egy ilyen kis visszavonulásra van szüksége. Ez lehet újságolvasás, ez lehet bármi más, de lényeg az, hogy egy kis visszavonulásra van szükségünk. És ezt azért csináljuk mi férfiak, azt hiszem ez egy ilyen ösztönös dolog, hogy a megoldatlan dolgainkról egy kicsit eltereljük a figyelmünket. És hát ugye Évi szintén szeretne kikapcsolódni, és Évi szintén szeretne egy kicsit felfrissülni a stresszes nap után. Amit ő azzal szeretne megtenni, és ami neki segíteni, az az, hogy egy kicsit beszélget velem ezekről a dolgokról. Tehát nőként ő beszélgetni szeretne ezekről a dolgokról, azáltal jut el a megkönnyebbüléshez, hogy megosztja egy olyan valakivel a napját, vagy a nehézségét, aki tényleg osztatlan figyelemmel odafigyel rá. És a helyzet az, hogyha ezeket a sajátosságokat nem értjük meg, vagy nem tudatosítjuk és nem figyelünk oda rájuk hosszú távon, akkor ezekből az apró kis ártatlan jelenetekből nagyon könnyen el lehet jutni akár a neheztelésig vagy a megvetésig is. Ugyanis, hogyha ez a jelenet sokszor lejátszódik egy pár életében, akkor én férfiként nagyon könnyen eljuthatok oda, hogy hát Évi szerintem egy kicsit sokat beszél. Évi pedig nagyon könnyen eljuthat oda nőként, hogy hát Ferit nem nagyon érdekli, mi van velem, és nem törődik velem. És az az igazság, ez csak egy személyes tapasztalat, hogy én azt látom, hogy azok közül a párok közül, akiket én ismerek, ez a jelenség nagyon sokak életében megfigyelhető és ott van. És ismét csak az előző előadás során elhangzott, és csak úgy felfrissítsük az emlékezetünket, itt megint csak nem az a kérdés, hogy mennyire szeretjük a másikat. Itt a dolog nem ott van elrejtve, hogy én mennyire szeretem a másikat, vagy ő mennyire szeret engem, hanem a konfliktus abból adódik, illetve a fő kérdés inkább az, hogy mennyire értjük egymást, mennyire értjük meg a másikat. Mennyire értem meg azt, hogy Évi nem azért szeretne velem beszélni, mert ő éppen uralkodni akar rajtam, és nem szeretné, hogy elolvassam az újságot. És fordítva ugyanez, ha Évi nem érti azt, hogy én nem azért olvasom az újságot, mert nem szeretnék vele beszélgetni, hanem azért, mert így kapcsolódom ki, akkor ez a konfliktus forrás sokáig jelen lesz. Tehát azt hiszem, hogy már itt a rövid bevezetés után is érthető az, hogy az eltérő stresszkezelési, férfi-nő stresszkezelési módszerekből hogyan lehet hosszú távon egy konfliktus helyzet. Tehát az ellentét feloldása az első lépés az, hogy értsük meg jobban, hogy hogyan kezeljük a stresszt a Marson, illetve a Vénuszon.
Következő néhány percben én fogok egy kicsit megosztani arról, hogy a férfiak, illetve a marsnapok hogyan kezelik a stresszt. Azt hiszem, az alaptézis a Marson az az, hogy nem beszélünk a problémáinkról. Nem terheljük a másikat vele, fölöslegesen visszavonulunk a kis privát barlangunkba, amiről az előbb már ejtettem néhány szót, ami még egyszer mondom, egy ilyen kis elvan dolog. Ez lehet bármilyen tevékenység, ami kikapcsolja az agyunkat. Ismerek emberek, akik mit tudom én, modellrepülőgépeket ragaszgatnak, valaki az újságot szereti olvasni, valaki éppen elmegy egy kicsit dobál a kosárba. Teljesen mindegy, hogy mi ez a tevékenység, de azt hiszem a férfiak döntő többségének van valami ilyen kis személyes, privát kis barlangja, amivel ki tudja kapcsolni az agyát. Csak egy személyes vélemény, hogy az, hogy alapállásban férfiként nem nagyon beszélünk a problémáinkról, az nem feltétlenül jó dolog, azt gondolom, de ez csak egy személyes vélemény. De alapvetően ez a helyzet. Hogyha megvan a megoldás, hogyha esetleg a kis barlangunkban rájöttünk arra, hogy mi a probléma megoldása, még mindig a megoldásokat szeretjük férfiként, nem pedig megosztani a problémákról és az érzésekről, erre talán emlékszünk a munkori alkalomból. A lényeg az, hogyha megvan a megoldás, akkor kijövünk a kis barlangunkból, vége a csendes időnek, a csendes időszaknak, és utána újra képesek vagyunk másra vagy másokra figyelni. Ha nincs megoldás, akkor továbbra is eltereljük a figyelmünket, illetve jöhet valami más szó. Ez a barlangú visszavonulás, hogy a hölgyek számára egy kicsit jobban érthetővé tegyen, ez abszolút egy felüdülés számunkra. Ezt tudom, hogy hihetetlenül hangzik, de nekünk az a felüdülés, hogy visszavonulunk és nem beszélünk ezekről a dolgokról. És ilyen esetekben, hogyha valaki azzal próbálkozik, hogy mégis ezt a részét forszírozza, akár jó indulatból is, az majd a későbbiekben erről is ejtünk egy pár szót, akkor az balul is elsülhet. Ami még ezeknek a helyzeteknek egy sajátossága, és ez rám abszolút jellemző, és ebből egyébként sok kínos szituáció fakad mellékhatásként, az az, hogy kialakulott egyfajta csőlátás, ami azt eredményezi, és ezt is emeltem a dián, hogy nem tudunk másra koncentrálni. Sokszor van az, hogy valaki esetleg beszél hozzám, és hallom, amit mond, mert az agyam egy részével oda koncentrálok, mert jól nevelt fiatal ember vagyok, de egyébként nem vagyok ott teljesen, és nem azt a figyelmet tudom nyújtani, amit esetleg a másik elvár, hogy megérdemel. Igen, és az utolsó, ezt már kicsit kifejtettem bővebben, ez a barlang, ez mindenkinél eltérő lehet. Egy személyes, illetve egy példa, ami a napokban megtörtént, el is mosolyogtam, van egy idősebb barátom, és vele beszélgettem, és említette, hogy a beszélgetés napját megelőzően több napon keresztül nagyon kemény helyzetekbe került, több embernek kellett segítenie nagyon nehéz helyzetekben, és este aztán, amikor találkozott a feleségével, akkor mondta neki a felesége, hogy hát itt van még egy valaki, akinek éppen nehézségek vannak az életében, és megkérte, hogy ugyan vicces, hív már fel és beszélj vele. És hát ez a barátom az akkor már nagyjából a türelmének, meg az energiájának, meg a kapacitásának a végén járt. És nekem úgy mesélte el a történetet, hogy mondtam a feleségemnek, hogy figyelj, drágám, nagyon szeretnék vele beszélni, de nagyon ki vagyok, majd holnap. Úgyhogy fogtam a kedvenc képregényemet, leültem és elkezdtem olvasni. És el is mosolyogtam, mert pont a felkészülési időszakában történt ez, úgyhogy ez körülbelül így kell elképzelni. Egyébként saját sztorit is tudtam volna ezzel kapcsolatban megosztani. Évikém, beszélgettünk itt egy kicsit arról, hogy is csináljuk mi ezt a Marson. Nem tudom, hogy neked Vénusz lakóként mi erről a véleményed? Találkoztál már ezzel a jelenséggel, vagy belőled ez mit váltott ki? Hogy kezeled ezeket a helyzeteket? Nem tudom. Hát nekem kezdőként nagyon furcsa, mert egy női agy ez úgy működik, hát a Vénusz, ami úgy élünk, hogy amelyik problémáról nem beszélünk, az nincs. Sőt, amiről nem beszélünk, az sincs. Érdekes. Tehát, hogyha nem beszélsz egy problémáról, akkor nem vagy gondterhelt, csak elhanyagolsz. Következésképpen nem szeretsz. Ugyanígy, ha egy férfi látszik, hogy gondterhelt, vagy zaklatott, vagy feldúlt, és mégsem mondja el,
akkor a nő első reakciója az, hogy hát azért nem bízik bennem. Tehát már nem szeret. És ha ezt érzi egy nő, akkor azért egy elég frusztrált tud lenni, kétségbe esik, mert bizonytalanná válik abban, hogy most akkor ő valóban szeretve van. Minek van ebben a párkapcsolatban? Mi történt menet közben? És minden egyébek. És hát erre automatikus reakcióként jön az, hogy akkor megsértődik, ha megsértődik, akkor megharagszik, tiltakozni kezd, ellenáll minden létező dolog, ami negatív. Ez egészen elmert odáig, hogy igenis megharagszik, kétségbe esik, és elkezd követelőzni. Hiszen ha nem kapom meg a szeretetet, akkor meg kell tudnom, hogy most mi van. Úgyhogy ez egy kicsit másképp működik. Én őként azt tudom mondani, vagy azt tudom kérni, hogy amikor elvonultok a barlangba, akkor ezt egy mondattal jelezzétek. Mondjátok el ebben a mondatban, hogy igenis szeretsz, igenis törődsz velem, csak most erre szükséged van. És hogyha majd lecsengett, akkor utána magadtól jelentkezel. Ez egyébként azért lehet nagyon nehéz, mert amikor neked szükséged van a barlangra, akkor nyilván egy felfokozott vagy fáradt lelkiállapotban vagy bármi olyan van, amiben a legkevésbé sem hiányzik az, hogy még mással törődj, és még külön odafigyelj arra, hogy bármelyik férfi odafigyelj arra, hogy még a mi lelki világunkat pártolgassa. Tehát ez nagyon érthető. Ugyanakkor egy ilyen mondattal egy csomó stresszt megspórolsz, és legfőképpen egy csomó nyaggatást. Tehát ha megkapok egy ilyen mondatot, hogy igenis szeretve vagyok, igenis majd jelzed, hogyha túl vagy rajta, és hogy most erre szükséged van, akkor nem ülök rá a barlang előtt, nem kezdek hisztériázni, hanem bizalommal és türelemmel ki tudom várni azt, amíg magamtól újra jelentkezel. Értem. Szóval egyszerűen sajnálom, tudom, hogy nehéz, de ennek szüksége van. Igen, csak egy mondat is eszembe jutott valami, hogy mennyire fontos a tudatosság, de az a helyzet, hogy azt hiszem férfi társaim egyetértenek azzal, hogy mi a Marson nem szoktuk azt mondani egymásnak, férfiaknak, hogy te figyelj már, most nincs meg a megoldás, nem megyek a barlangba. Tehát ezt nem tanították nekünk, ez valamilyen ösztönös dolog. Tehát azt hiszem, hogy mi férfiak érezzük egymáson ösztönösen azt, hogy jó, oké, problémája van, egy kicsit hubbasszon rajta, kicsit kotlik a tojásokon, és akkor valahogy ezt ösztönösen tudjuk, és igazából ezért nem is jut eszünkbe, hogy ha nem vagyunk tudatosak és nem tudjuk, hogy belőletek ez ezt váltja ki, akkor ez nem is jön és nem is jut eszünkbe, úgyhogy ez abszolút egy hasznos dolog. Azért érdemes megtanulni, mert egyszerűen tényleg nagyon sok stressz meg lehet spórolni. Most már ezt is tudjuk. Köszönöm. Ez így működik. Jó, figyelj, bevonsz minket egy kicsit azzal? Hogyan megy ez a Vénuszon? A Vénuszon van egy recept. A problémád van, még egy nagy adag csokis sütit, vagy csokoládé és sokat. Keresd valakit, akiben megbízol, és mondj el neki részletesen mindent. Ha kell, akkor többször is. Ha egy nő felült, akkor ösztönösen beszél. Ha beszél, akkor a gondjait is formába önti, átgondolja, hogy mi történjen vele. És nagyon felüdítő az, hogyha nem kell a problémán gondolkodni rögtön. Nem a megoldást akarom, nem is akarom gondolkodni sem a megoldáson, egyszerűen csak el akarom mondani, hogy mi van bennem. És így önlesztve. Tudni kell azt, hogy egy nőnél minden problémája olyan fontos. Tehát az, hogy összevesztem a főnökömmel, az, hogy az édesanyámnak okot a nyagad, és az, hogy letörött a körmöm, ez egy szinten van. Ez mind fontos. Ne keresd a logikát. Igen, most így. Elkezdtem gondolkodni, hogy ez hogyan lesz. Ne keresd logikát, nincs összefüggés, csak fogadd el. Minden nagyon fontos. Jó. És az, hogy letörött a körmöm, ugyanúgy el kell mondjam, hogy a főnökömmel volt valami konfliktus. Ezt tudni kell, hogy a nők alapvetően így jól beszélnek. Az egyik az, hogy információt gyűjtsenek, vagy közöljenek. Ez azért lehet nektek nehéz, mert férfiként szerintem így a 4 okunkból ez az egyetlen, ami miatt ti is beszéltek. Igen. Közös nevező. Minden más az így csendben történik. Egy nő azért is beszél, mert szeretne tisztában lenni a gondolataival, szeretne tisztában lenni a problémáival, szeretné kitalálni, hogy a sok problémája közül melyik az, amelyik igazán felzaklatja. Ez már annyira is. Most az előbb elmondtad, igen, hogy ti ezt így csendben és magatokban csináljátok, nem tudom, hogy csináljátok.
kezdi átlátni, és egy picit rendet rak magában, egyszerűen hangosan gondolkodunk ezen. Mit mondtad, egy férfi ezt szintén csinálni? Igen. A negyedik ok pedig az, hogy kapcsolatot teremtsen. Ha kapcsolom a másikhoz, ha megismerem a problémáit, ha elmondom az egyéneket, elmondjuk az örömeinket, akkor nem csak őt ismerem meg, hanem magamat is megismerem. Egy csomó változás van, amin nem kezd el gondolkodni, nem kezd el agyalni, egyszerűen csak történnek el a dolgok, mert arra kell figyelni közben, hogy legyen kimosva másnapra az ég, meg legyen kivasalva, legyen megfőzve a vacsora, hogy vásároljak be úgy, hogy holnap mire hazaérek, addig már vacsorát kell főzni, tehát nincs idő beszélni a boltban. Egy csomó olyan hétköznapi dolog van, ami így elviszi az időt, és nincs idő mindig gondolkodni magunkon. Viszont, hogyha ezeket megosztom a másikkal, akkor végig gondolom és megfogalmazom. Úgyhogy igen, ez hozzájárul az ismeretezés. Nem semmi. Nem lehet egyszerű. Nem semmi. Tehát, ahogy mondtam, egy felülő szereti a kitárulkozhat. Ez gyakran azt jelenti, hogy számba veszi a problémáit. Egyszerűen közben gondolkodik. Végig veszi az összes problémáját, mint mondtam, megoldás nélkül, nem kell, hogy erre rögtön bárki is reagáljon. Egyszerűen csak, hogyha figyelnek rá, ha hagyják, hogy kidosszia magából, akkor megnyugszik. Ha nem hagyják, és mondjuk azt mondod, hogy ez a körömletörés az igazán diszlicsári dolog, ezzel kell foglalkozni, hát ott még ezt elő, vagy akármicsoda, akkor attól még feldúltabb lesz, még idegesebb lesz, és úgy érzi, hogy ez már neki sok, és egyszerűen csak betelik a pohár. Ez hozzájárulás, hogy néha olyan szinten nem vagyunk tisztában magunkkal, hogy legalábbis én gyakran vagyok így, hogy néha így csak az érzés van meg bennem, hogy valami nem stimmel. De egyszerűen annyi mindent történt egész nap, hogy fogalmam sincs, hogy abból a sok mindenből mi az, ami nem stimmel. Na, ilyenkor van az, hogy előszedem a másnak a problémait, és arról kezdek beszélni. Úgyhogy ilyenkor jön a húgom kapcsolata, a szülei problémái, nem tudom, a leromlott a busz menet közben, amit láttam, és minden egyéb, ami így az utam fakadhat. És a legjobb, hogy ezzel nincs vége. Tehát ugyanígy beszélhetünk múltbeli, jövőbeli problémákról, olyan problémákról, amik nem is léteznek. Tehát fokozható. Fokozható, abszolút. A legjobb az, amikor olyan problémáról beszélek, aminek egyáltalán létezik megoldása. Minden ez a lényeg. Igen, azokat mi szeretjük milyen tartani valahol kulcshozálló. Ez onnan gyökerezik szerintem, hogy egy nőnek nem feltétlenül az a legfontosabb, hogy a problémája meg legyen oldva. Nekünk, ami az érték, hogy olyan kapcsolataink legyenek, kezdem onnan. A Vénuszon az, hogy én valakinek elmondom a problémámat, az a szeretetesen bizalom jele. Nem terhelem a másikat, eszembeseljük, hogy ezzel terheltem a másikat, és akinek elmondom, remélem, és általában, ő sem azt érzi, hogy terhelem. Azt érzi, hogy valamiféle kapcsolódás jön köztünk létre. És egy nőnek, ami igazán fontos, és itt kapcsolnék vissza, nem a problémák megoldása, hanem a kapcsolat létrejötte. Minél több szerető kapcsolatom legyen. És egy jó indikátor, egy jó mérőpont az, hogyha valakinek elmondhatom a problémáimat, ha valaki nem ítél el, ha valaki figyel rám és meghallgat, akkor az egy szerető kapcsolat. Úgyhogy ez ennyire egyszerű, és egyébként a magam részéről gyakran vagyok úgy, hogy az édesanyámnak oda nem mondok semmi rosszat, nem állítom. Tehát az anyuval csak olyan dolgokat hoztam meg. Következésképpen egy akkor érzi magát a bőrében, hogyha olyan emberek veszik körül, legyenek azok barátok, legyenek azok családtagok, akinek nyíltan el lehet mondani a problémáimat. Ha kitárulkozhatok, ha megnyílhatok előtte, akkor szeretve vagyok. És minél több ilyen kapcsolatom van, annál jobban szeretve érzem magam. Úgyhogy nálunk nincs terhelés. A problémád van, semmi gond, mindenkinek van. Így működünk. Hát azt hiszem feladtuk egymásnak a leckét, most így, hogy figyeltem a te reakciódat az én megosztásom alatt, és figyeltem a sajátjaimat a te megosztásod alatt. Férfiként több dolog eszembe jutott, megpróbálok én is egy kicsit reagálni arra, hogy első hallásra mi hogyan reagálunk erre az egész Vénusz stratégiára, ahogy ti
megküzdöttök ezzel, meg ahogy ti kommunikáltok, de mielőtt ebbe belevágnak, igazából két dolog jut eszembe. Az egyik az az, hogy egyszer olvastam egy ilyen humorlapokban, meg interneten szokott lenni ilyen vicces falfirkák, és akkor ilyen egy-egy mondatos ilyen vicces bölcsességek. És egyszer olvastam valahol, hogy miért kell mindig azonnal a problémára koncentrálni, vagy a megoldásra koncentrálni, nem élvezhetnénk egy kicsit a problémát, és akkor ezek szerint ez a mondás a Vénusz-mondás. Szóval ez egy Vénusz-mondás. A másik dolog pedig, ez tényleg csak egy abszolút személyes jellegű élmény ezzel kapcsolatban. Eszembe jutott egyszer, hogy egy hölgyismerősömmel, meg egy baráti párral elmentünk egyszer. Azt hiszem talán biliárdozni, vagy nem is tudom. És a lényeg az, hogy nagyon konterhelt voltam, és a szépsége az, amit mondtál, hogy néha azt sem tudjuk, hogy magunkkal mi van, meg hogy mi hol vagyunk, ez a férfiakkal is elő tud fordulni, még ha jobban titkoljuk mindennél, akkor is. Szeretünk mindig magabiztosnak tűnni, de a lényeg az, hogy elmentünk egy ilyen közös kis összeröffenésre, és ahogy visszagondolok, utólag én szerintem a barlangomban voltam éppen lelkileg, mert egy csomó dolog volt, ami nagyon zavart, és ugye engem, ami férfiként a leginkább zavart az, hogy nem találtam a megoldást. És hát ez a kedves hölgyismerősöm, ez nagyon jó szimattal észrevette rajtam, hogy valami nem stimmel, és hát közelített volna a Vénusz stratégiával, megkérdezte tőlem, hogy szeretnék-e róla beszélni. Na most szegény ezzel egy lavinát indított el, és ez nekem egy ilyen vörös posztó volt, és szegénykémre ráfölmettem azzal, hogy figyelj, de nagyon kedvesen kérdezel, a legutolsó dolog, amit szeretnék tenni, az az, hogy beszélek róla. Szeretnék megoldani. A szegénykém eléggé megszeppent, ami nem is csodálkozom, főleg ezeket tudva, de ez az, ami ösztönösen jön, tehát óriásiak a különbségek is. De egy csomó gondolat eszembe jutott ezzel kapcsolatban, amit össze is foglaltam vázlatszerűen ezen a dián. Kezdem az elején. Azt, amit mondasz, azt én alapvetően, tehát az, hogy megosztotok, meg beszéltek, és más problémáiról beszéltek, és a problémák között nem kell, hogy legyen logikai összefüggés, és egyszerre sok minden. Szóval mindaz, amit megosztottál, az arra én alapvetően úgy reagálok, hogy ellenállok. Ellenállok, mert alapvetően nem vagyok arra trenírozva, és nem tanították meg nekem sajnos, és szerintem a férfi társaság nagy többségének sem, illetve a Marson nem tudjuk azt, hogy ti alapvetően valóban azért beszéltek, hogy jobban érezzétek magatokat. Ugyanis veletek ellentétben, ha a Marson mi beszélünk egymással, akkor annak két oka lehet. Az egyik az, hogy vádolok valakit, a másik az, hogy tanácsot kérek. Na most az utóbbi verzió, a tanácskérős, az általában tényleg vészhelyzet van, tehát sokszor szeretünk elmenni a kétségbeesésig a barlangos visszavonuló stratégiával, és aztán, hogyha nagyon nincs megoldás, akkor tanácsot kérünk, de a lényeg az, hogy alapvetően két oka van annak, amiért mi beszélünk, az, hogy vádolunk valakit, vagy tanácsot kérünk. Na most, mivel én erre vagyok kondicionálva agyilag, hogy ha valaki beszél hozzám, az tanácskéréssel vagy vádolással közelít, ezért igazából az ellenállásom oka az, hogy az a sok-sok minden, amit te megosztasz velem, azt azért teszed, mert valamilyen szinten engem teszel érte felelőssé. És az alapvető trenírozásból, illetve az alapvető beállítottságomból kétféle magatartás forma jöhet elő, illetve kétféle szerep vagy viselkedésmód. Ez az egyik, a már említett megjavítjuk BT, azok kedvéért mondom, akik nem voltak itt az előző előadáson. Ez azt jelenti, hogy ha a nők megosztanak velünk férfiakkal valamit, akkor arra nagyon sokszor úgy reagálunk, hogy fölcsapjuk a kis csákot, amire az van írva, hogy megjavítjuk BT, és fantasztikus megoldási javaslatokkal állunk elő. A kartikard pedig találtam egy fakardot, díszletként, ongát. Ez pedig akkor történik, hogyha vádolva érzem magam. Mert akármilyen hihetetlen, azáltal, hogy te megosztasz problémákat, visszacsatolva a mondandóm elejére, sokszor azt érzem, hogy védekeznem kell, mert ez a sok dolog ez azért jön irányomba, mert engem teszel felelőssé, és kvázi vádolsz azzal,
hogy valami nem jól működik. És igazából sajnos mind a kettő zsákutca, mert azt hiszem, hogy láthatjuk azt, hogy a Mars és a Vénusz stratégia az nem túl sok ponton egyezik. És a helyzet ilyenkor az, hogy ez a két dolog jöhet elő. Na most, ha elkezdek megoldási javaslatokat adni, akkor igen, már ráncolok is hogy az mind a kettőnknek még több problémát fog jelenteni, úgyhogy ez nem igazán jó. És ugye én ettől azt várom, hogy legyél kedves, érezd jobban magad ettől. Hiszen én megerőltetem magam azért, hogy megoldjam a te érzelmeidet, meg a problémáidat, és amikor ez nem történik meg, akkor haszontalannak érzem magam, és egy férfinak azt hiszem a legrosszabb lelkiállapot, ha haszontalannak érzi magát. Úgyhogy itt az első csavar. Nagyon jó. Mire te hasznosnak érzed magad, addigra te sehol nem leszel. És hát azt hiszem, hogy a másik is zsákutca, hiszen hogyha vádolva érzem magam, akkor elkezdek védekezni, és ezt a legtöbb esetben magyarázkodás által teszem. Na most tapasztaltam azt, hogyha egy Vénuszlakónak elkezdek magyarázkodni, akkor az általában még jobban felidegesíti őket. Nem tudom, te mint Vénusz prominens képviselője, mit gondolsz erről, de ezek szerint ugyanazt gondoljuk. És ez pedig azért van, mert egész egyszerűen nem ismerjük fel, hogy mi a kommunikáció valódi lényege, nem ismerjük fel azt, hogy ezekben az esetekben nem a magyarázatunkra vagy kíváncsi. Úgyhogy nagyon szépen el tudunk beszélni egymás mellett. Erre, hogyha megengeded, akkor mondanék is egy példát, hogy neked is segítsük egy kicsit jobban megérteni minket. Ha olyan problémákról említetted, hogy olyan problémákról beszélsz, aminek esetleg nincs megoldása, ezt egy kicsit kiegészítem azzal, hogy esetleg olyan problémákról beszélsz, amire én nem tudom a megoldást, de cserébe azt érzékelem, meg azt értem ki belőle, hogy tőlem várnak. Itt beszéltem egy apró kis példamondatot erre, olyan kicsi a lakásunk. Pont. Mindenkinek a fantáziájára bízom, hogy hogyan fejezi be ezt a mondatot. Na most az olyan kicsi a lakásunk, és én emiatt olyan rosszul érzem magam című felvonásnál, a következőket értem ki én. Ez az én nyelvemen azt jelenti, hogy frusztrált vagyok miattad, mert csak ennyit elég tőled. Pedig nem, ezt mondod is akartok. Tehát, ez általában teljesen máshol indul, de gyakorlatilag. Tehát az a baj, hogyha nem értjük, és nem értjük meg egymás érzését, és nem értjük meg egymás kommunikációját, akkor ezek vannak. Úgyhogy azt hiszem, hogy itt az eddig elhangzottak alapján talán férfiakat arra lehetne érdemes emlékeztetni, vagy arra érdemes odafigyelni nekünk marslakóknak, hogy fókuszáljunk arra, amit valóban mondani akartok, törekedjünk a megértésre, akár kérdésekkel is, és alapvetően akkor jól értem, hogy ez nem feltétlenül szemrehányás, hanem inkább csak is kizárólag érzelem kifejezés? Hát ez a legtöbb esetben érzelem kifejezés, megspékelve egy nagyon jó kis általánosításokkal, mint hogy itt mindig, meg nálad sose, meg egyszerűen ne érts minden szó szerint. Többször metaforákban beszélek. Nekem most egy kicsit az jutott eszembe, amikor az oroszlán királyban a Timon és a Pumba beszélgetnek, és egyszer csak a Timon elmegy, és oda megy az anyja, és megrázza a majmot, hogy te metaforákban beszéltél a Timonnak. A Timon minden szó szerint ért. Szóval egy csomószor beszélünk metaforákban, mert valahogy így ki kell fejezni azt, hogy így mi folyik bennünk, milyen érzelmeink vannak, anélkül, hogy gyakran akár mi tisztában lennék ezzel, és amíg én nem vagyok tisztában vele, addig tudja, hogy te se azt érted, amit szeretnék. Na jó, hát akkor vállalkozunk egy nehéz feladatot, próbáljuk meg összefoglalni, hogy mit tanultunk, jó? Jó. Nézzük meg a következőt. Tehát, akkor, ha jól értelmezem, még hogyha esetleg támadás, vád, kritika van a mondatban, vagy én azt hallom ki belőle, akkor az legjobb esetben átmeneti, igaz? Tehát nem kell azt nekem úgy értenem, hogy kiástuk a csatabát. Legrosszabb esetben átmeneti. Általában között nincs hozzá. Én érzem magam rosszul. Nagy megkönnyebbülés. Akkor a másik dolog az talán az, hogy levonhatjuk azt a következtetést, hogy nem azért beszélsz, és nem azt akarod nekem burkoltan kifejezni, hogy én valamivel kudarcot vallottam a kapcsolatunkban, vagy én nekem nem sikerül a te szükségleteidet kielégítenem valami módon, hanem
egész egyszerűen csak azért jobban érezzétek magad közést. Ez is sokat segít. Illetve egy személyes megosztásom lenne, megint csak képzetben azt vettem észre magamon, hogy barátnőmmel való kapcsolatunkban például, hogy elkezdtem egy ideje megtanulni azt, hogy milyen sokat jelent nektek az, hogy odafigyelünk rátok. És képzeld el, azt vettem észre, hogy ha odafigyelek arra, amit az Rinka mesél nekem, akár a napjáról, vagy bármi másról, akkor az számomra ugyanúgy tud barlangként funkcionálni, mint az, hogy mondjuk elolvasom a hírújságot, vagy megnézem a kedvenc sorozatomat, vagy bármi. És azt látom, hogy egy győztes szituáció alakul ki a dologból, mert nem esik nehezemre meghallgatni őt, hanem még ráadásul én is érezhetem azt, hogy sikerül elterelnem a figyelmet a megoldatlan dolgokról, és ez abszolút kiválthat teljesen negatív viselkedés mintákat, amiket... Úgyhogy ez egy abszolút. Remélem ő is érzékeli, hogy meghallgatom őt, és nem csak nekem tűnik úgy. De ezt tettem észre magamon, hogy ugyanúgy megkönnyebbülök tőle, mint az eddigi módszereim. Egyébként én általában sportot használtam erre, nekem az segített, és nem azt mondom, hogy abba hagytam a sportot, de abszolút tudunk egy győztes helyzetet kialakítani ebből a kommunikációból. Na hát én azt gondoltam, hogy a barlang az nem jelenti azt feltétlenül, hogy azt szeretnek. Nem bizony. Körülbelül ez ugyanúgy csak közöm, mint neked, amikor én metaforákban beszélek az érzéseimről. Rájöttem arra is, hogy ilyen nehéz így a csillátásban így egyszerre több felé figyelnetek, amikor éppen zaklatottak vagytok. Tehát nehéz osztatlan figyelemmel mondjuk ebben a helyzetben akár rám figyelni. Igen. És egyébként, bocsánat, nehezíti a helyzetet az, hogy mivel jó nevelt fiatal emberek vagyunk, ahol megjelentek természetesen, ezért érezzük azt, hogy meg szeretnénk odafigyelni a másikra, mert szeretjük a másikat, és szeretnénk meghallgatni. De ezzel körülbelül azt érjük, és ez általánosságban is igaz, férfiként általában egy dologra tudok koncentrálni, veletek ellentétben. És szeretném őt meghallgatni, ezért belemegyek olyan helyzetbe, hogy az agyam 95%-a teljesen le van kötve, maradék 5-tel megpróbálok odafigyelni, ott vagyok fizikailag, meg esetleg vissza is tudom mondani, hogy mit mondtál, de te ettől még ugyanúgy fogod érezni, hogy ez az ember aztán mindenhol van, csak ott nem ahol kéne. Tehát még ráadásul ez is nehezíti ezt a helyzetet, úgyhogy, de még egyszer mondom, csak megerősítésképp, hogy nagyon jó a következtetés, mert az abszolút nem arról szól, hogy nem akarok odafigyelni, hanem arról szól, hogy nem tudok, ha ilyen állapotban vagyok. Én viszont ebben megtudtam azt is, hogy amikor olyan állapotban vagy, akkor nem erőltetek semmiféle beszélgetést, pláne nem a mégis intim beszélgetéseket, mert abból nagyon rövid utóbeszélgetés lesz. Inkább megvárom, még jobb az magadők. Csatlakozom az előbbi megjegyzéshez, az is híres, légy szíves. Ezeket a következtetéseidet. Elérkeztünk az első gondolati egységnek a végére. Remélem sikerült nagyjából érthetően átadnunk azt, hogy miért fontos megérteni azt, hogy mik az eltérő stresszkezelési stratégiáink, és ezek milyen csapdákkal és milyen kommunikációs nehézségekkel járhatnak és járnak is. Úgyhogy térjünk is át a következő gondolati egységhez, ami a marshmallows nagyszótár lesz. Ebben a részben arról szeretnék egy kicsit beszélni, illetve részletesebben kifejteni, hogy mik azok a kommunikációs sajátosságok, amik itt már említés szintjén szóba kerültek, és amiket félreértelmezve, illetve nem megfelelően ismerve szintén rengeteg felesleges konfliktusba bonyolódhatunk bele. Úgyhogy ennek is az lesz a célja, hogy ezeket jobban megértve, ezeket el tudjuk kerülni. Szintén egy alaptézisünk az, hogy az egyik kulcstényező sikeres kapcsolat az a jó kommunikáció. Ezt azonban tanulni kell, és nagyon-nagyon tudatosnak kell lenni ebben. És egy kicsit visszatérve az eredeti kis bugyuta történetünkhöz, ugye még amikor a Marson laktunk férfiként és ti nőként a Vénuszon laktatok, akkor, és aztán amikor összetalálkoztunk, akkor még minden ősünk emlékezett rá, minden ősünknél megvolt az a tudás, ami már egy kicsit kiveszni, kikopni látszik, hogy különböző nyelven beszélünk. És az az érdekes, hogy
lehet, hogy ugyanazokat a szavakat használjuk, de mégis, amit megértünk, amire következtetünk belőle, ahogy értelmezzük, az teljesen különböző tud lenni. És azt hiszem, hogy érdemes visszatérni ahhoz a jól bevált módszerhez, amit az őseink alkalmaztak, hogy ha valami nem ment, vagy ha valamit nem értettünk, szeretnél egy szótár? Akkor igen, akkor rendelkezésünkre állt egy szótár, amit előhúztak, és mindjárt jobban ment egymás megértése. Ma is érdemes ezt a módszert követni, úgyhogy erről fogunk kicsit részletesebben beszélni most. És hát a kihívás az, hogy tanulmányozzuk a másik nem kommunikációs sajátosságait is. Az első alaptételünk és az első alapigazságunk, hogy egy kicsit a részletekről beszélgessünk, az az, hogy mi férfiak inkább információ átadásra szeretünk szorítkozni a kommunikációnkban, alapvetően. Ez nem jelenti azt, hogy nem szeretnénk továbbfejlődni, és minket is nagyon vonz, hogyha egy kicsit ráhatunk az ízére, az, hogy belemenjünk különböző érzelmek és érzések kommunikációjába is, de azt hiszem, hogy az alaphelyzet az, hogy mi férfiak alkatunknál fogva szeretünk inkább információkkal kommunikálni. Míg, ha a hírszerzők jól dolgoztak, akkor ti inkább érzésekre, érzelmekre szorítkoztak az vagy a kommunikáció kapcsán. És ezzel kapcsolatban egyébként van egy nagyon érdekes történet, mert olvastam egy olyan felmérésről, hogy különböző, most nem tudom, pszichológus hallgatók vagy gyakorló pszichológusok, nem is ez a lényeg, kimentek az utcára. Magyarországon történt a dolog, és embereket állítottak meg, férfiakat és nőket, és arra kérték őket, hogy nevezzenek meg annyi érzelmet, ahányat csak tudnak. Na most nagyon érdekes lett a próbálkozásnak az eredménye, ugyanis a férfiak általában azt hiszem 3 vagy 4 alapérzelmet tudtak azonosítani, míg a nők ennél nagyságrendekkel többet. Úgyhogy azt hiszem, hogy ez is sokat elárul a két fél kommunikációjáról, és igazából felvezetésként egy nagyon egyszerű 3 szavas magyar mondattal készültem, ami nekünk férfiaknak egy nagyon érdekes, és aztán fel lehet fúzni rá szépen a további gondolatokat. Soha nem figyelsz. Ez egy kedvenc mondatom. Kedvenc mondatom, ez nekem is. Ugyanis mi férfiként nagyon szeretjük az általánosításokat, nagyon szeretjük a kizáró értelmű, főleg a negatív értelmű kizáró szavakat, főleg, hogyha az a teljesítményükre vonatkozik. De én mégis azt hallottam, hogy ezt igazából ti nem ténymagállapításnak szánjátok, és nem egy objektív mérőszámnak, hogy soha, az azt jelenti, hogy 0-szor, tehát soha az életben, egyetlen egyszer sem figyelsz, hanem csak egy pillanatnyi érzelmi töltet, ami zárójelben mondom, az én agyomban robbanni tud. Elmondom neked, ez konkrétan azt jelenti, hogy most egy kicsit ideges vagyok. És szeretnék jobban figyelni. Jó, tehát a lényeg az, hogy igen. Ezek nagyon érdekes dolgok. És ezt tudnotok kell, hogy mi ezeket szó szerint veszünk. Úgyhogy én készültem most egy pár olyan mondattal, amit én nőktől hallottam az életem során. És amit szeretnék veled megosztani, és egy kicsit beszélgessünk ezekről a mondatokról, vesézzük ki őket. Nem lesz nagy nyelvtani feladat, mert rövid mondatok, ehhez hasonlóan. Viszont a hatásuk annál erőteljesebb. Csak gondolod, hogy ezek rövid mondatok lesznek, a nőiakban nagyon sok mindent tud összeállni egy mondaton belül. Aha. Na jó, akkor kicsit félve, de nézzük meg ezeket a mondatokat. 5 gyakran félreértett mondat. Ez egy különleges csemege számomra, mert ez egy 4 szavas mondat, viszont 2 negatív, kizáró értelmű szó is szerepel benne. Soha nem megyünk sehova. Ez zenefüleimnek. Elmondom, hogy én mit értek ebből. Soha nem megyünk sehova, az én olvasatomban azt jelenti, hogy te egy annyira unalmas fickó vagy, és igen, ha azt mondom, hogy múlt héten is voltunk valahol, akkor az el fog menni a füled mellett, ezt csak zárójelben jegyzem meg, de hogy én egy unromantikus, unalmas, fantáziátlan ember vagyok, aki nem képes arra, hogy veled egy jó időt együtt töltsön. Én ebből ezt
hallom ki. Ja, és bocsánat, hozzáteszem, hogy további hatásokat is generál, és ez a további hatás az abban nyilvánulnak, hogy nagyjából egy hétig nem lesz kedvem hozzászólni. Egy ilyen 4 szavas gyöngyszem után. Nem tudom, hogy akkor végül is hogyan kellene ezt. Ez teljes félreértés. Ezt egy nő így értelmező. Annyira jó volt vele időt tölteni, olyan jól éreztük magunkat a múltkor is, és mondjuk már eltelt pár nap, amikor én csak dolgoztam, és te hazamentem, még ott főzni kellett, meg takarítani, és akkor nem tudok úgy rád figyelni, pedig olyan jó volt veled. Szóval légy szíves, menjünk el valahová, nincs kedved elég mondjuk vacsorázni, és akkor ott csak rá tudnánk figyelni, vagy csak rá tudnál figyelni, és akkor olyan jó időt töltenénk együtt. Igen, ez némileg különbözik attól, amit én értek ebből. Úgyhogy az abszolút segít közelebb kerülni a dologhoz. Úgyhogy és csak ennyi, ez egy jó vaj. Ez egy jó vaj. És tulajdonképpen dicsére, még nem is adok. Jó, igen, csak ugye visszacsatolva az előző gondolatmenetre, hogy alapvetően mi objektív információkkal kommunikálunk, és a soha meg a sehova az úgy erőteljes. Tehát, ja, mindegy, ez abszolút segít. Jó, azért van még a tarsajróval. Nem volt ez a következő. Olyat is hallottam már, hogy senkit nem érdekel, mi van vele. Ez megint azért jó, mert következő. Tehát, hogy mondjuk a ketten ülünk valahol, és ezt hallom, akkor jobban értékelném, ha azt mondanád, hogy nekem úgy tűnik, hogy téged nem érdekel, mi van velem, de ehelyett ott van az, hogy senkit, amiben én is beletartozom, próbálom ugye atomjaira bontani a mondatot, és a senkibe én is beletartozom, tehát ez számomra megint egy útból célzás arra, hogy egy figyelmetlen, legjobb szándékom ellenére szeretetlen ember vagyok, akinek igazából szeretni kéne téged, meg kéne, hogy hallgasson, de mégse teszi, és hogy te nem tennéd velem ugyanezt. Most én körülbelül ezt értem ebből a mondatból, nem tudom, hogy az előzőek mintájára mi az, ami itt valójában van. Megint teljesen félre vagy a két kommunikáció egy ilyen mondattól. Ugyanis az, hogy senkit nem érdekel, mi van velem, az azt jelenti, hogy hullatvárat vagyok. Egész nap dolgoztam, úgy érzem, hogy nem figyelnek rám, és hát persze ez nem azt jelenti, hogy senkit, meg hogy soha, csak hogy úgy általában ilyen rosszul érzem magam azzal, hogy akár a körülmények miatt, akár a rengeteg munkám miatt nem kapom meg azt a törődést és szeretetet, amire éppen most szükségem lenne. Ez azt jelenti, hogy ölelj meg, mondd, hogy törődsz velem, mondd, hogy szeretsz, vagy én meg tudjam nyugodni, és körülbelül erről van szó. Illetőleg még egy dolgot, ez szokott jelenteni, általában ilyenkor az, hogy te is túl sokat dolgozol, és valóban nincs elég időd rám. Amit én ezzel szeretnék elesőzni, hogy hadd halljam azt a varázsszót, hogy szeretsz és törődsz velem. Ennyi. Egyébként ez a szó a legtöbb mondatra nagyon jó. Védekezésre teljesen. Jó. Ja, ez érdekes, mert a helyzet az, hogy... Ez nem azt látja, hogy belőle. Igen, tehát amit az előbb elmondtam, és az a durva, hogy a húgommal együtt laktam én több évig, és az idei évben, szeptemberben költöztünk külön, és képzeld el, hogy idén nagyon sokat beszélgettünk. Tehát így neki nagyon nehéz éve volt, nekem is nagyon nehéz éve volt sok szempontból, és egyszer beszélgettünk, és azt találta nekem mondani, hogy őt soha senki nem hallgatja meg. És ezen én annyira, de annyira megsértődtem. Én ezen hetekig meg voltam sértődve. A férfi barátaim nyakára jártam azzal, hogy ha annyi 1000 forintom lenne, ahányat a Zsófóval idén beszélgettem, gazdag ember lennék, és azt várta a fejemhez, hogy ővel soha senki nem beszélget, és ő soha senki nem hallgatja meg. Úgyhogy, ja. Fáradt volt, és nem érezte magát éppen szeretve. Szóval így ilyen heuréka élményem van most, hogy így veled beszélgetek. Na jó, érdekes. Oké. Van még, de most már oszlik a köd, de azért még egy-kettőt beszéljünk meg. Mindig olyan kupleráj van. Ez egy ekkori álmom. Emlékszel arra, amit mondtam, hogyha ilyeneket mondanak nekem, akkor két lehetőség van, vagy előveszem a kardomat, és ha most elővenném a kardomat, akkor azt kellene mondanom, hogy nem, nincs mindig ilyen kupleráj. És egyébként csak tőled van. Ami az általad elmondottak alapján nem pozitív irányba billenteni az érzelmi állatot.
Szóval az, hogy mindig olyan kuplaráj van, az kiváltja belőlem azt, hogy előráncsom a kardot, azt mondja, hogy nem, itt nincs mindig ilyen kuplaráj, és azt is hajlamos vagyok kihallani belőle, hogy nagyon lusta disznó vagy, mert én itt mindig gürizek azon, hogy rend legyen, és te mindig kuplaráj csinálsz, úgyhogy minek erőködök, úgyhogy tudod mit, vagy kitakarítasz, vagy eltakarodsz. Nem, úgy lehetünk nevelve, hogy egy nő akkor van rendben, hogyha ilyen kis TikTok és minden rendben van körülötte, tisztaság van, rend van, és ezt így teljesen önfeláldozva mindig tudja produkálni. Na most egy nehéz nap után, még ha hazamegyek, akkor így, és éppen rendetlenség van, teljesen mindegy miatt, akár amiatt, hogy vendégek voltak, vagy bármi. Egy ilyen mondatnál két dolgot valamelyiket szeretném. Az egyik vagy mondd azt, hogy nincs a semmit, hogy pihenhessek, hogy lelkiismeretnél, furdalás nélkül így eldőlhessek, és így egy picit ne kelljen elpakolnom. Vagy a másik lehetőség, hogy Balázs, hogy valóban nagy a rendetlenség, tudod, hogy úgy tudok pihenni, hogyha rend van, és nincs lelkiismeret furdalások, tehát akkor ajánld fel, ha van erő a szintén nehéz napod után, hogy akkor gyorsan együtt csináljuk meg, és akkor utána megint csak pihenhetek. Ez a lényeg, hogy pihenhessek, és ne legyen közben lelki furdalások. Tehát akkor maradhat a kard. Maradhat. Nem kell előre. Jó. Ez megint nem egy szó. Vagy nem abban a formában. Egyébként erről megint csak, tehát a húgommal való együttélés az, mondhatom azt, hogy azt leszámítva, hogy természetesen nem egy ágyba aludtunk, ugyanolyan volt, mint egy házasság. Tehát amikor például a Zsófinak a szobájában, képzeld el, hogy a szigetelések nem voltak jók. Megengedte, hogy ezeket elmondja, most nem tud itt lenni, mert dolgozik. És nagyon sokszor ki volt borulva emiatt, hogy nem jó, meg befújja a szél, és jött hozzám és mondta. És én nagyon durván azt éreztem, hogy te választottad ezt a lakást, engem meg se kérdeztél, egyébként igen, csak nem találtad a címre, amikor megnéztük, az mellékes. Tehát én ebből azt hallottam ki, hogy nem jó, miattad fázom, miattad van tüdőgyulladásom, te választottad ezt a lakást, ugorj ki az adokon, amelyiknek nem jó a tömítése vagy. És én menekültem ezekről a helyzetekről, mert igen, azt nem mondhattam, hogy nem is olyan rossz, meg nincs is olyan hideg, bár néha nyelven volt, de azt nem akartam, mert azt sejtettem, hogy akkor földrengés lesz. Na mindegy, szóval megint csak. Ja. Na ez az utolsó előtti. Semmi nem működik. Na igen, ez megint csak egy érzékeny pontomon működ. Mert alapvetően azért szeretek hasznos lenni, meg szeretek a lovag lenni a fényes páncélba, aki mindent rendbe tart, és minden működésben tart. És semmi nem működik, ez abszolút egy ilyen támadás a kompetencia tudatom ellen. Tehát hogy én hasznos vagyok, és kézbe tartom a dolgokat, és uralkodom a körülményeken. Tehát nekem ez a semmi nem működik, ha ezt hallom, az abszolút azt kommunikálja, hogy figyelj, ezt nem jól tudod, ezt nem is tudom, minek erőlködsz, meg én minek erőlködök veled, szóval nem tudom, hogy akkor ezek szerint az előzőek alapján már sejtem, hogy ez sem kell ilyen végesen komolyan venni. Na, a semmi nem működik jelentése az, hogy fáradt vagyok, hulla voltam, és egy nő úgy működik, hogy ha rendben van érzelmileg, akkor tud koncentrálni. Ha tud koncentrálni, akkor még jobban mennek rendben a dolgok. De hogyha már reggel úgy érzedek, hogy lekéstem a húzt, letörött a körmöm, és mindenféle érzelmi állapotban vagyok, akkor tudja, hogy ott bajra halmozódik egész nap. Ilyenkor megint a varázsszó. Ha azt mondom, hogy ölelj meg vagy megölelsz, és azt mondod, hogy szeretlek, meg minden, akkor az onnantól kezdve helyreáll a világ rendje, és minden működik. Hát ez szuper. Ez csak ennyi. Jó, tényleg. Nem jó érzés már, hogyha egy nőnek ezt így kérni kell. Inkább beledugjuk ilyen mondatokba. Vedd észre. Szuper. Igyekszem. Igen, azt hiszem ez a megkoronázása a dolgoknak, már nem is szeretsz. Hát ez, igen, ez abszolút egy ilyen kétségbe esett utolsó mondatom az életben, és rád pazaroltam a szeretetemet, meg az energiáimat, és szeretetet kéne adnod, és ehelyett semmit nem kapok, és meg sem érdemled, és nagyon sajnálom, hogy rád pazaroltam az időmet.
jelent? Nem, ez tényleg csak egy végső kétségbeesés arra vonatkozóan, nagyon szörnyű nap volt. És nagyon szükségem van a figyelemre, a biztatásra és arra, hogy elfogadjanak és megnyugtassanak. Ez csak ennyi. Aha, jó, szuper. Jó, hát akkor azt hiszem, hogy így következtetésként megállapíthatjuk azt, hogy teljesen elbeszélünk egymás mellett. Kell ez a szótár. Hogyha nincs meg ez a szótár, és hogyha ennek nem vagyunk tudatában is. Ráadásul ami még nehezíti sokszor a dolgot, az az, hogy azért, hogyha felfokozott érzelmi állapotban vagy esetleg, akkor ott azért van egy metakommunikáció, egy testbeszéd, egy arcjáték, és hát ezek a heves érzések, ezek bizony őszintén sokszor megijesztenek, és akkor vagy előrántom a kardot, vagy magyarázkodok, vagy valami olyan dolog sül ki belőle, ami aztán végképp nem segít. Jó, köszi szépen, hogy segítettél jobban megérteni ezeket a dolgokat. Menjünk tovább egy kicsit azzal, hogy egy kicsit térjünk vissza ehhez a barlangolókhoz, mert van itt még egy pár gondolat. Visszacsatolva szeretnék segíteni azzal, ha már a jobb megértésre törekszünk, és aztán tudom, hogy te is készültél pár mondattal, ami nektek Vénusz lakóknak egy kicsit nehezebb megérteni, de nagyon fontos az, hogy senki nem jöhet be a barlangba. Tehát még a legjobb barátom sem. És tudom, hogy ezt nektek nagyon nehéz megérteni, mert említetted, hogy ott az alapszabály nálatok az, hogy senkit nem hagyunk magára, ha nehézség van, senkit nem hagyunk magára, ha mérgés. És mi férfiak ezt ösztönösen tudjuk egymással. Tehát mi egymást magára hagyjuk. Tehát ez természetesen nem azt jelenti, hogy ha látom barátomon, hogy valami nagyon nagy gáz van, hogy nem megyek oda és nem kérdezem meg, hogy mi a helyzet, vagy mi van, úgy finoman. De amint látom, hogy nem virul fel, vagy mit tudom én, nem érzékelem azt a nyitottságot, akkor onnantól kezdve megállj. És akkor majd visszatérünk a dologra később. És a helyzet az, hogy ami nektek ösztönösen jönne, az, hogy kérdéseket feltenni, az, hogy esetleg megkérdezed azt, hogy érzek a dologgal kapcsolatban, vagy tényleg fogvatózni próbálsz, megpróbálod ezt kiszedni belőlem, vagy hogy mondjam, megpróbálsz kirángatni a barlangból, annak nagyon rossz vége lesz. Tehát azt tudni kell, hogy ezt körülbelül valami mitológiai szörnyetekhez tudnám hasonlítani ezt a képzeletbeli lényt, aki ott áll a barlangba járatnál és őrzi. És ilyenkor van az a helyzet, hogy tényleg valami olyan csúnyát mondok, amit később én is meg fogok bánni, de tényleg valami olyan, amivel aztán téged is nagyon megbántam. És nagyon fontos ez, azt hiszem, a nőknek megérteni, hogy a mi elvonulásunk az egy abszolút szükséges és abszolút kódolt dolog ahhoz, hogy túljussunk a nehézségeinken. És tudom, hogy nehéz elhinni, de mi ettől leszünk jobban. Tudom, hogy nagyon nehéz elhinni. Szóval, ha utána megyek a barlangba, akkor követem a rögtön. Így van. Értem. Így van. Így van. Tehát a helyzet az, hogy le kell higgadnom. És lehet, hogy egy extra tudatos pillanatomba kapsz el, és lehet, hogy megpróbálok odafigyelni, de te sem fogod jól érezni magad tőle, mert két mondat után látni fogod, hogy az agyam 95%-a nem ott jár. Még hogyha úgy is tűnik először. És igen, szóval ez a helyzet, hogy ezt nem szabad. És egyébként van egy érdekes történet erről. Azt hallottam, hogy az amerikai indián törzsekben ez egy abszolút bevett szokás volt, hogy a fiatal nőket, náluk is volt jegyes oktatás, hogy biztos nem így hívták, de a fiatal nőket, az idősebb és tapasztalt nők arra tanították, hogy édes fiam, a férjurat néha el fog gondolni egy helyre, nem biztos, hogy fizikailag, de lélekben biztos. És a lelkükre kötötték a fiatal házasolandó nőknek, hogy ilyenkor nehogy eszükbe jusson az, hogy letáboroznak a barlang kijáratánál, és különböző rituálékat járnak, meg táncokat, hogy onnan kicsalogassák az embert. Nem. Tehát ez a régi kultúrában abszolút egy ismert dolog volt. Sajnos manapság itt a nagy újítások, meg a nagy innováció korában valahogy ezek a régi bölcsességek, ezek kikopnak, de... De szeretném Indiánát. De abszolút ez egy ilyen dolog. Pörgessük meg akkor Na, pörgessük meg. A
akkor halljuk. Minden rendben, ez számomra azt jelenti, hogy valami nagyon nincs rendben, de nem akarsz beszélni. És annál izgatottabb leszek, hogy mi az, ami nincs rendben. Aha. Tehát mi az, amit mondtad, hogy izgatott leszed, de mi az, amit érzel ilyenkor? Tehát bizalmatlanság? Amiről az elején is beszéltünk, hogy már nem bízol bennem, mert nem mondod el, hogy mi az, hogy nincs rendben. De ilyenkor beindul a vészkapcsoló, valami nincs rendben, valami nincs rendben. És egyszerűen nekem nem mondja el, akkor mi lehet vele, hát már nem bízik bennem. Valaki mással akarja ezt megoldani. Igen. Most megnyugtathatlak, hogy erről szó sincs. Hogyha én azt mondom, hogy amelyik maslakó cimborám azt mondja neked, hogy minden rendben, de látod rajta, hogy valami nyomasztja, akkor az esetek többségében az van, hogy visszavonult a barlang. Az előbb szóval már, ez a barlang. Tehát az előbb már kifejtettem nagyjából, hogy ennek mik a jellemzői. A minden rendben az nagyjából azt jelenti, hogy visszavonultan, rágondolom a dolgaimon. Azzal tudsz a legjobban segíteni, hogyha szó szerint veszed azt, amit mondok éppen, ami pedig az, hogy minden rendben, és bízol abban, hogy meg tudom oldani ezt a problémát. Szóval nem fog minden szó szerint kell érteni. Abszolút szó szerint kell érteni, ha minden rendben, akkor minden rendben. Ha nincs minden rendben, akkor azt abból tudhatod, hogy meg fogom kérdezni a véleményedet, ami azt jelenti, hogy nem tudtam egyedül megoldani. Értem. Közelebb vitt egy kicsit a megoldáshoz? Szörnyen hangzik, de közelebb. Oké. Jó. Azt hiszem készültél még, ugye? Nézzük a következőt. Na, ez olyan férfi dolog, ez konkrétan azt mondja, hogy esélyem sincs felfogni. Között nincs hozzá, úgy sem értenéd meg, úgy inkább hagyjuk. Igazából közel jársz a valósághoz. Kiegészíteném azzal, hogy az esetek nagy többségében én magam se értem, de a világért sem, inkább dőljön össze a világ, mint hogy én ezt bevalljam, hogy ezt én sem tudom. Úgyhogy igazából ez nem olyan férfi dolog, azt gondolom, vannak dolgok, amiket megérteni nem feltétlenül fogunk bármikor. Tehát én nem hiszem azt, hogy valahol meg tudnám érteni azt, hogy amit mondtál például, hogy nincs összefüggés a problémák között. Megérteni nem fogom, viszont amire törekszem az, hogy elfogadjam. És hogyha úgy ítélem meg, hogy egy olyan dologról kezdünk el beszélni, ami nem feltétlenül van haszna vagy profitja, és önmagáért a beszéd kedvéért nem fogok elkezdeni beszélni róla, és ezt elintézem egy 3 szavas egyszerű mondattal, kijelentő mondattal, hogy ez olyan férfi dolog. Szuper. De van még tovább is. Van még tovább? Akkor nyomom a mondat. Na, ez nőként azt jelenti, soha az életben senki nem fog bennünket élve látni. Igen, na most azt gondolom, hogy ha már idáig eljutunk, hogy ilyet ki kell mondanom, akkor lehet, hogy már tettünk pár kört. És lehet, hogy történt, van előzménye a dolgoknak. Igen. Alapvetően valóban azt jelenti, hogy a büdös életben senki nem fog minket élve látni többet, tehát ez az alapállás. De nagyon keményen dolgozom a problémán, és légy szíves, alkalmazz az aranyszabályt, ne adj kéretlen tanácsot, és ne gyakorolj kritikát. Nem csak bízom benne. Ezt is hozzátenni. Ez egyébként az első adásnak a témája volt, hogy mi az aranyszabály. Nézzük a következőt. De van még, jó, izzasztasz. Na hát ez körülbelül az olyan férfi dolog kapitában. Még élesebben kimondva azt, hogy esélye nincs felfogni, és egyébként közel nincs hozzá. Abszolút át tudom érezni, hogy mi lehet itt az érzés mögött. Tehát, hogyha jól értem, akkor egy kicsit így lekezelve érzed magad. Abszolút. Na most azt tudnod kell, hogy maslakok között abszolút megállja a helyét ez a mondat. Szeretünk gyorsan cselekedni, gyors döntéseket hozni, és hogyha éppen nem érünk rá, vagy éppen sokkal legkritikusabb információkat tudjuk átadni, mi azzal is jól érezzük magunkat. Tehát ez szó szerint azt jelenti, hogy tényleg hosszú lenne, mire elmagyaráznál? Ez szó szerint azt jelenti, hogy ez tényleg hosszú lenne, mire elmagyaráznám, és nem azért, mert nem hiszem, hogy meg tudnád érteni, csak azért, mert vagy nincs időnk, vagy bármi más van, vagy éppen barlangban vagyok. És lehet, hogy később elfogom,
de most valami miatt nem a megfelelő időpont arra, hogy ezt a kérdést megtárgyaljuk. Pedig ennek úgy feltem azt a adatot. Igen. De az a varázslat, hogy lehet szó szerint érteni. Miért ne benned? Nézzük az utolsó. Nézzük az utolsó. Nem, ez nem azt jelenti, hogy hívd a mentőket, mert levágtam a félkaromat. És egyébként hívd fel az anyámat, készítsd össze a cuccot a kórházba, és magány, mint a mérgezett megér, mert itt most baj van. Igen. Na most itt ugye az előző mondattól eltérően itt róla van szó, tehát itt ugye hát egy férfi alapvetően nem nyavajó, meg nem beszél fölöslegesen, meg ha jelezzük is a fájdalmunkat, akkor az egy eltorzult arckifejezés. A nyögéseket már próbáljuk visszafogni, mert az már túl sok közlés. Alapvetően emögött lehet az, hogy levágtam a félkaromat és hívtam mentőket, de az is lehet, hogy majd én megoldom, te csak maradj ott, ahol vagy, majd én ezeket elintézem a másik megoldott karommal. Szóval jó helyen Ez olyan, mint hogy férfiakban nem érzékel, vagyis már férfiakban nem fázik, csak érzékelni a hideget. Fú, viszont hallottam egy sokkal jobban is. Négyen mentünk fiúk egy helyre, és az egyik hátulülő megkérte a sofőrt, hogy kapcsolja be a légkondicionált, mert nagyon melege van. Erre a sofőr azt válaszolta, hogy kedves barátom, a hideg nem érzés, hanem döntés. Nálam az azóta viszi a rémet, szóval igen, tudunk ilyen kanyarokat venni. Az azért nagy könnyebbség, hogy nálatok csak így szó szerint elértek többire. Ugye? Nagyon egyszerűen vagyunk húzalazva. Ilyenkor én rögtön elkezd gondolkodni, de náluk meg nem. Tehát ha nekem valaki azt mondja, hogy nem is tudom, tégy, ahogy gondolod, akkor azt mondja, hogy pontosan tudom, mit kell csinálod, nem ezt. Te meg erre azt gondolod, hogy tégy, ahogy gondolod, ahogy így van. van. Most nagyon durva lesz és kegyetlenül őszinte, amit mondani fogok, de a tégy, ahogy gondolod, az azt jelenti, hogy figyelj, nincs kedvem foglalkozni vele, rád bízom, mert tudom, hogy meg tudod csinálni, ahogy nekünk tetszik. Ehhez mit szólsz? Agyonban kombinálom. Agyon? Jó, oké, vagy rendezzük egy közvéleménykutatást a végén. Jó. Mármint, hogy a női agyon kombinálja. Ja, az lehet. Akkor ezen a tényleg csináltuk egy szót erről. Igen. És akkor mivel tudok neked segíteni, és többször szó esett arról, hogy a barlangban vagy, akkor mit ne csináljam. Azt már tudom, hogy ne jöjjek le előtte, ne rohanjam körbe, ne rángassalak ki, és leginkább ne beszéljek hozzá. Mivel tudok segíteni? Tök jó, hogy figyelsz. Igen, az eddig elmondottakhoz még hozzátenném azt, hogy azt hiszem, hogy alapvető probléma az is, hogy sokszor azt érezzük, hogy nehezteltek ránk azért, mert szükségünk van az elmondásra. Egyik se jobb a Deák mi Vásznánál, mert mi meg sokszor sajnosak vagyunk azt gondolni, mármint azok a maskapok, akik nincsenek megfelelően trenírozva, hogy hát bizony a lányok egy kicsit sokat beszélnek. És azért mondom, hogy egyik se jobb, mint a másik, 19 egy hiány 20, viszont amit szeretnék kérni tőletek első körben, illetve szeretnénk kérni tőletek az az, hogy ne nehezteljetek ránk ezért. Tehát erre szükségünk van, ez egy kicsit olyan, mint a vonat, amikor megy a sine. És ha jön a kanyar, akkor a vonat is elkanyarodik. Tehát nem a mozdonyvezető az irányt nem tudja megválasztani. És ezek valójában nagyon erőteljesen kódolt dolgok. Ez körülbelül olyan, mintha én azt mondanám neked egy nagyon feszült állapotodban, hogy légy szíves, próbálj meg jobban lenni azáltal, hogy elhallgatsz. Tehát különbözőek vagyunk, és körülbelül ezzel a hasonlattal tudnék élni, úgyhogy sokat segít az, hogyha nem neheztelsz rám azért, mert ilyen vagyok. Elfogadás. Útkor is beszélgettünk arról, hogy elfogadás, nem kritika. Sokszor előjön, hogy megízésetek. Aztán az is nagyon sokat segít, hogy ha nem próbálsz segíteni tanácsokkal, ha nem kérem,
És nem azért, mert nem értékelem, hanem azért, mert nem attól fogom jól érezni magam, ahogy te mondtad a múltkor, hogy nem a megoldásoktól, meg nem a tanácsoktól érzitek jól magatokat, ezekben az esetekben ez valahol egy közös pont, mi sem. Aztán azt hiszem, ezt már említettem, hogy ne faggass az érzéseimről, tovább frusztrál. Azért frusztrál, mert alapvetően ami engem megnyugtat, az az, hogy megtalálom a megoldást. Ha megvan a megoldás, akkor abban a pillanatban fogom a barlangot, kijövök és teljes 100%-os fókusszal rá tudok figyelni, de tovább mélyíti a lelki vívódásomat az, hogyha az egyébként is ingoványos érzések című felvonásban nekem bele kell kezdenem, mert sokszor, ahogy mondtad, hogy néha szétcsúszva érzitek magatokat, férfiként nem erősségünk beazonosítani az érzéseket. Tehát még ha akarnám, sem biztos, hogy meg tudnám mondani, hogy amit abban a pillanatban érzek, az most harag, vagy frusztráció, vagy csalódottság, mert sokszor ez olyan, mint egy hólabda. Elindul, és akkor görget, és akkor görög, és akkor lesz benne sok minden is. Ha nekem még azon kell agyalnom, hogy ezeket beazonosítsam, akkor politikba adom neked, hogy még rosszabbul fogom érezni magam tőle. Aztán azért is nagyon hálásak vagyunk, hogyha nem sajnálkozol és nem aggódsz. Na, ezt nehezen. Tudom. Szeretem a rossz részt. Tudom, mert azt is mesélted már, meg azt is beszéltük, hogy alapvetően nálatok a szeretet jele az, hogy kimutatod az aggódásodat és a féltésedet. Ironikus, mi férfiak pont azzal segítünk egymásnak általában, és pont egy olyan módon, ami nálatok abszolút a szeretetlenség jele, hátba veregetem a másikat, és azt mondom, hogy jó van, és én megoldod. Vagy megoldjuk. Meg nem akkora gáz, ez figyelj ki, eszedünk valamit. Tehát nekünk ilyen frázisaink vannak, amiket azt hiszem már ismertek, csak általában nem pozitív, töltetű dologként csatlakozik le. Ja, és zárszóként légy szíves, ne ülj le a padlang kijárata elé rám várnak. Oké, tehát... És akkor az jó, hogyha fogom a barátnőmet és elmegyek egy cukrászdába? Abszolút. Igazából amit én szeretek, az az, hogyha téged boldognak látnak és jókedvűnek. Sokig van. Sokig van, észszerű kereteken belül. Igen. Vagy mit tudom én, menj el a fodrászathoz, vagy nem tudom, és nyilván az esetek többségére törekszem rá, hogy azért ezek a barlangban való tartózkodások egész estés történetek legyenek. De meg kell értened azt, hogy alapvetően úgy vagyunk beállítva és úgy vagyunk húzalozva, hogy mi akkor érezzük jó magunkat, ha ti jól érzitek magatokat. És nem elég a magam baja, még azt látom, hogy ebben téged is belesodorlak. Emlékszel arra, hogy nem osztjuk meg a problémáinkat, nem akarjuk a másikat terhelni? Tehát rajtad segítesz, hogy én közben jól érzed magad? Abszolút. Én nem szeretem a másikon azt látni, hogy ő is elkezd aggódni. Én azt akarom látni, nekem azt segít, hogy oda a barátom, és mosolyogva azt mondja, hogy figyelj Ferikén, megoldod, stb. És ha én azt látom rajtad, hogy ebben te is belesodródsz, te is átveszed ezt a negatív érzést, akkor bekapcsol a felelősség tudatom, és akkor még azzal is el fogom kezdeni ostorozni magam, hogy még téged is boldogtalanná teszlek, és téged is ezzel terhellek, és magamnak kéne, és nem vagyok kompetens, és stb. Tehát nekem az segít a legtöbbet, hogyha téged jó ez a lehetőségek teljesen nehezebb, hogy ez kezdem. Abszolút. Szóval a kérdésre ez a válasz, hogy ezekkel tudtok leginkább segíteni. Az más kérdés, hogy most már sejtem, hogy ha ezt én teszem és én nem aggódom, esetleg érted akkor, amikor megosztod a nehéz napodat, akkor viszont az meg megint nem lesz. Így van, ezt azért nehéz elfogadni, mert nem úgy vagyok összerakva, hogy amikor te rosszul érzed magad és aggódsz, akkor én kezdjük már magam jól érezni. Igen. De hát ez nem. Igen, valahol érthető. Hogy elgondoljuk. Igen, tehát azt hiszem, hogy mind a kettőnknek fel van adva a lecke ezen a területen, mert valahol meg kell tagadnunk a saját természetünket akkor, hogyha egymással együtt akarunk működni egy gyümölcsöző módon, de azt hiszem, hogy ez a módja. És segíthet az, hogyha mind a ketten tudatosítjuk egymás sajátosságait, és odafigyelünk arra, hogy a másiknak is segítés. Valahol ez abszolút az önmegtagadás kategória, hogy nem azt a kártyalapot húzom elő, ami nekem a Jolly Joker, hanem megkeresem azt, ami neked segít. Ez azért egy jó közös cél. Abszolút. De én azt gondolom, hogy ez egy izgalmas kaland, és azt gondolom, hogy sokkal többé váltunk ezáltal, és
nem csak egy párkapcsolatban, hanem egy bármilyen férfi-női kapcsolatban, akár a munkahelyen. Nem biztos, hogy a kolléganőnek a megjegyzését annyira személyesen fogom venni. Vagy ha esetleg derültékből villámcsapásként kapok valamit, amire nincs logikus magyarázat, akkor nem kell nekem azon kattognom napokig a barlangba, hogy akkor most mi történt, hanem be tudom annak, hogy lehet, hogy valaki más szól be nekem, hogy rajtam csapni. Úgyhogy, és egyébként visszatérve a Hugonval, érdekes, az első előadás után beszélgettünk a Zsófival, és bocsánatot kértünk egymástól egy csomó dologért, amit a tudatlanságunk miatt követtünk el egymás ellen, és feljött az, hogy elmondtam neki azt például, hogy milyen sokszor, vagy mennyire nehezen viseltem én azt, és mennyire személyesen vettem azt, amikor egy nehéz nap után hazajött, és próbáltam vele kedves lenni, és ő rám fölmet valamiért. És nagyon bántott ez a dolog, mert az volt bennem, hogy én nem így működöm, tehát én nem bántom őt, hogyha bajom van, én visszavonok a barlangba. Az más kérdés, hogy ő meg lehet, hogy beszélgetni akarna. Mindegy, ezt annyira nem láttam, de azt éreztem, hogy olyat csinál, meg olyan dolgokat tesz, amik engem bántanak, és nem érdemlem ki. Ugye kerestem a logikát a dolgok mögött, és mondom, ez most valami ki nem mondott sérelem a felén, vagy valami nem tudom micsoda, és beszélgettünk ezekről a dolgokról, és mondta, hogy nem egész egyszerűen, tehát ő is megerősítette ezt, egész egyszerűen arról van szó, hogy nagyon nehéz napja volt, és bocsánatot kér utólag is, meg én is tőle sok mindenért, és egyszerűen elbeszéltünk egymás mellett, és ja. Aztán ezeket már nevetve idéztük fel, de az a baj, hogy voltak nagyon komoly konfliktusaink, és a jó viszont az, hogy a jövő már nem lesz. Ezt akartam mondani pont, hogy akkor ezek szerint neked már segített. Igen, rengeteget segített. Jó, abszolút adja magát a kérdés, hogy mi hogyan tudunk támogatni titeket akkor, hogyha valami helyzet van. Ez nagyon nehéz és messzebből kell indulni, mert azt észrevettem, hogy egy sokkal bonyolultabban működik, mert az agyunk is másképpen összerakva. Egy nőnek úgy lehet segíteni, hogyha beszélhet a dolgairól, hogyha meghallgatják, hogyha figyelnek van rá. És ugye beszéltünk, hogy a Vénuszon ez mindig is így működött. Tettünk egymásért, meghallgattuk egymást, figyeltünk egymásra. Most van, amikor ez egyszer csak sok lesz. És azt mondom, hogy valaki rám figyeljen. De ezt nehéz megmondani, nehéz elmondani, hogy ez most nekem sok. Szükségem van a figyelmemre. Egy nőnek alapvetően nehéz meghúzni a határait. És nehéz megtartani utána a határokat, vagy egyik megtartani. Ez valószínűleg azért van így, mert a nők valahogy félnek attól, hogy sokat kérhetnek. És ha sokat kérnek, akkor a utasításban lesz részük. Nem kapják meg azt sem, amit egyébként megkapnak, hanem hogy annál többet, ami jelenleg van. Félnek attól, hogy virágban lesz részük, hogy elutasítják őket. És nekem így az első Mózes 2:24-25 jutott eszembe. Ezt így felolvasnám. Ezért a férfi elhagyja apját és anyját, ragaszkodik feleségéhez, és lesznek egy testé. Még mindketten mezénytelenek voltak, az ember és a felesége, de nem szégyelték magukat. Kicsit az van bennem, hogy ez valamiféle szégyenérzet. Amikor én kérni szeretnék valamit, akkor azt érzem, hogy nem vagyok elég jó ehhez. Nem kaphatom meg. És egy az van bennem, hogy Isten eredeti tervében nem volt benne a szégyenérzet. Isten nem így látott minket, nem így rakott minket össze. Egyszerűen a bűnre ért a szégyenérzet, és ez egy nőben így kumuláltan megvan, fokozottan működik, és dolgozik egyfajtában. És azt érezteti, hogy nem vagy elég jó. Ha mégis, ha sikerül kidomálni, akkor jön az a rész, hogy mit mondasz, ki vagy te. Gondolod, hogy ezt megkaphatod, hogy ez jár neked, vagy hogy egyáltalán a másik szerethet téged azért, amilyen vagy. És ezt egy nőnek elég nehéz feldolgozni, és folyamatosan zakatol benne ez a gondolat, és kölcsössé és bizonytalanná válik, és kétségbeesetté válik. És azt kell tudni, hogy a nők általában nagyon könnyen összekeverik az igényt a rászorultsággal. Azt hiszem, hogy ha szükségem van valakire,
akkor rászorult leszek, és ezért nem mondom az igényemet. Holott hihetetlen a különbség van a kettő között. Az igény az, amikor kinyújtom a kezem, elmondom, mire van szükségem, akár azt is, hogy most szeretetre van szükségem, mert bízom benned, és tudom, hogy tőled meg fogok kapni. De legalábbis mindent megteszel azért, hogy ezt megold. A rászorultság ezzel szemben egy ilyen kétségbeesett érzés, ami pont abból jön, hogy nem bízom abban, hogy ezt meg tudod nekem adni. Az előző, azok alapján, amit már látom, hogy bizalommal és erővel tölthet téged. Ha elmondom egyszerűen az igényemet, akkor az bizalmat és erőt ad neked. Abszolút. És mindent meg fogsz tenni. Míg a rászorultság, az lehet frusztráló. Mert az azt mondatja, még velem is, hogy nem bízom abban, hogy ezt megoldod nekem. Így igaz. Úgyhogy tanultak alapján ezt már érzem, hogy ez nálatok így nagyon élesen bevághat, és rögtön azt érzitek, hogy elvesztettek a bizalmat. Viszont egy nőben ez nem miattok alakul ki, hanem amiatt, mert picit összekeveredik a szégyenérzet a bűntudattal. Beszéljünk egy kicsit erről, beszéljünk a szégyenérzetről. A szégyenérzet, kezdjük a bűntudattal. A bűntudat azt mondatja, hogy valami rosszat tettem. Valami, amit csináltam, az nem jó. És erre szükség van arra, hogy érezzük, hogy a bűneinknek vagy a hibáinknak következményei vannak. Éppen ezért ezzel együtt érezzük az Isten kegyelmet is. Tehát a bűntudat önmagában az rendben van, nagyon egyszerűen kezelhető. Azt mondom, hogy elrontottam valamit. Valami hibát követtem el. Oda megyek a másikhoz, elmondom, hogy sajnálom, hogy nem akartam, és hogy ezt a hibát elkövettem, oldjuk meg. Vagy akár én figyelni fogok arra, hogy megoldom. A szégyen ezzel szemben azt mondatja, hogy én vagyok a rossz. Én egy csőtömeg vagyok. És ha ez a kettő keveredik, akkor összekeveredik az igény és a rászorultság is, mert attól való félelmemben, hogy más is megtudja, hogy én egy csőtömeg vagyok, és ki kell nyíltan mondanom, emiatt inkább nem mondom rá az igényeimet sem. Pedig egyszerűen, ha az igényemet közlöm, akkor kitárulkozom. Kitárulkozom, akkor megmutatom a sebezhetőségemet. És ez az egyik legbiztosabb jele a bizalomnak. Szóval azt tudom mondani, hogy meg gondolom most már közben azért elvesztettem a fonalat akár, hogy is ugye. Én nem vesztettem el. És nagyon érdekes, hogy az. Remélem a morsakókat nézőtéren sem. De abban biztos. Tehát azt gondolom, hogy egy nőnél a legfontosabb az, hogy szeretve érezze magát. Ha szeretve érzi magát, akkor biztonságban érzi magát. És ennek az egyik legjobb módja az, hogyha érzi az empátiát. Ha úgy fordulsz felém, ha úgy figyelsz rám, hogy érzem az együttérzésedet, hogy nem megoldani akarod a dolgokat, nem ítélkezni akarsz, egyszerűen csak éreztetni velem azt, hogy így is elfogadsz, így is szeretsz, és hogy egyszerűen figyelemmel kíséred azt, hogy mi történik bennem, hagyod, hogy elmondom a dolgaimat, akár legyen az a körömletörésem, akkor szeretve érzem magam. És ilyen szempontból nagyon nagy szerencsénk van. Mert van valaki, aki nagyon jól bemutatta, hogy hogyan kell empátiával mások felé fordulni, és ez a valaki Jézus. Tehát azt gondolom, hogy ha Jézust követve empátiával fordulsz, vagy bármelyik férfi empátiával fordul a nők felé, és ahol éreztetik a szeretetüket azon keresztül a törődést, akkor ez egy Vénuszlakónak abszolút segítség. Ez nagyon sokat segít, és egyébként bennem is nagyon sok gondolatot ébreszt. Nem vagyunk olyan különbözők, mint gondolnád egyébként. Ugye? Mert mindenki másik. az idő, amit felolvastál, annak a végén az van, felolvastad az utolsó mondatot? Meg kellene. Még mindketten mezételenek voltak, az ember és a felesége, de nem szégyelték magukat. Mindketten. Azt gondolom, hogy a férfiakban is kőkeményen jelen van ez az érzés, csak nálunk a hasznosság és a haszontalanság tudata és érzete, ez az. És ezért vagyunk ennyire érzékenyek ezekre a mondatokra, ezekre a kizáró értelmű mondatokra, mert ezek abszolút azt kommunikálják nekünk, hogy, tehát ugye mi szó szerint veszünk. Ez már nagyjából kiderült itt az előadás alkalmával, hogy a férfiak szó szerint értelmezik a dolgokat. Most már abból, ahogy elmondtad, hogy hogyan működnek a Vénuszon a dolgok, most már egy kicsit azt hiszem, hogy jobban értjük azt, hogy
nem kell szó szerint venni ezeket a dolgokat, sőt nem szabad szó szerint venni ezeket a dolgokat, főleg nem a kizáró értelmű szavakat, de ahova ki akarok lyukadni az az, hogy bennünk is valahol ez a szégyenérzet. Tehát az, hogy egy picit megvágtam az ujjam, ami azt jelenti, hogy levágtam a karomat, valahol a férfiakban is a szégyenérzet az, ami megnehezíti ezt a fajta kitárulkozást és sebezhetőséget, és ezért esik olyan nehezebbre kimondani azt, hogy nem tudom. Nekem ezért esik olyan nehezebbre kimondani azt, hogy nem tudom, mert folyamatosan az a lelki vívódásom, hogy ha azt mondom a páromnak, vagy bárkinek, vagy akit a vezetésembe bíztak, hogy nem tudom, akkor hogyan fog tudni tisztelni engem? Hogyan leszek hasznos? Azzal, hogy elismerem azt, hogy nem tudom, vagy nem tudok valamit, azzal sokszor azt érezzük, hogy magunkat romboljuk le. És ezért kell rettenetesen erősnek lennünk, nekünk férfiaknak is ahhoz, hogy felmerjük vállalni azt, hogy valamit nem tudunk. Tehát még neked az a legfontosabb, hogy hasznosnak érezd magad, és ezen keresztül érzed magad szeretve. Így van. Addig egyébként az fontos, hogy tudja azt, hogy érdemes a szeretetre. Aha. Márpedig tökéletesnek lenni nagyon nehéz. Így van. Sőt, nekünk ez olyannyira nehéz, hogy azt hiszem nem túlzok, ha azt mondom, hogy egy férfi számára a haszontalanság érzete az lassú halál. Az lassú halál. És megint csak nem azért, mert statisztikákkal akarok dobálózni, de megint eszembe jutott egy olyan dolog, hogy olvastam valahol, hogy készítettek egy felmérést arról, hogy mi egy férfi életében a legnagyobb rizikó tényező. És ez pedig nem más, mint a nyugdíjkorhatár elérése. Mert nagyon sok férfi, aki nem készül erre fel tudatosan, az gyakorlatilag valami extrém módon éli meg a haszontalanság érzetét. És nagyon kevesen van, legalábbis itt Magyarországon szerintem még mai napig nem divat annyira a lelki dolgokkal foglalkozni, férfiként sajnos tudunk rálekinteni dolgokra. És visszatérve a lényeg, amit az egészből ki akartam hozni, hogy a haszontalanság érzete vagy tudata az számunkra lassú halál. És egy lelket felemésztő dolog, és azt gondolom, hogy valahol emögött is a szégyen van. És ennek nem kell nyilvánosnak lennie, ezt elég, hogyha én érzem belőle. Elég, ha én érzem. Tehát téged segít az, hogyha én valahogyan tudtad arról, hogy hasznos vagy. Így igaz. Így igaz. Ha megköszönöd azt, amit teszek érte, legyen az egy apró dolog. Vagy ha elismered az erőfeszítéseimet, még hogyha nem is tökéletesek. Vagy visszacsatolva az előző előadásra, vagy hogyha nem adsz kéretlen tanácsot, amiből azt érzem, hogy nem megy. Vagy ha nem gyakorolsz kritikát. Ezek számomra mind olyan dolgok, amik azt erősítik, hogy igen, annak ellenére, hogy nem vagyok tökéletes, elfogadsz engem, és valahol én is szeretve érzem magam. Nekünk férfiaknak ugyanúgy szükségünk van a szeretetre, mint nektek, csak más formában érezzük magunkat szeretve. Talán ez a különbség. Jó. Maradt még már? Igen. Maradt. Ez csak egy jó tanács ismét nektek. Én nem tudom, nekem itt a beszélgetésünkből, meg ahogy így a témában egy kicsit belemélyedtem, abszolút az volt a benyomásom, aztán lehet, hogy nincs igazam és cáfolj meg, hogy alapvetően nekünk van nehezebb dolgunk akkor férfiaknak. Tehát nekünk férfiaknak van nehezebb dolgunk akkor, hogyha kommunikációról beszélgetünk. Eleve nem vagyunk olyan jó benne, mint ti. És a másik dolog az, hogy a kommunikációs sajátosságokat nagyon nehéz elfogadni, megérteni. És kulcskérdés az, hogy abban, hogy ne érezzem vádolva magam, abban, hogy jó hallgató tudjak lenni. Ami nagyon segít, egy mondat, arra mintára, hogy te is azt mondtad, hogy ha elvonulunk a barlangban, akkor sokat segít, ha azt mondjuk, hogy figyelj, most egy kicsit vissza kell vonulnom, megoldom, és akkor aztán újra itt vagyok. Ez olyannyira fontos, hogy ezek aranybetűk akarnak lenni. Nem tudom, mennyire látszik, meg szintévesztő is vagyunk, úgyhogy lehet, hogy zöld. De a lényeg az, hogy egy nagyon egyszerű mondat, vagy kettő. Ha azt mondod nekem negatív érzések megosztásakor, legalábbis amikben nem gyakorlom, hogy
nagyon megkönnyebbülök, hogy beszélhetek erről veled. Köszönöm, hogy meghallgatsz. És az aranybetűkhöz arany alma jár. Példabeszédek 25-11. Nagyon tetszik ez az idézet. Mint az aranyalma ezüstányéron, olyan a helyén. Ez abszolút jó zárszó. Abszolút jó, és ez az, ami nekünk segít. Még annyit talán a férfiaknak, hogy egy kicsit arról, hogy hogyan lehetünk jó hallgatók, és zárszóként tényleg összefoglalva az itt elhangzottakat, hogy akár ezeket a ma hallottakat felhasználva, akár további kutakodás, akár ennek az előadás anyagául szolgáló könyvnek a további tanulmányozása során, de mindenképpen törekednünk kell arra, hogy megtanuljuk helyesen értelmezni a nők érzéseit. Hogy megtanuljuk helyesen figyelni, úgy figyelni, ami nekik segít, amit a nők meghallgatva érzik magukat. És ettől a kommunikáció számunkra is egyszerűbbé fog válni. Vannak időszakok, amikor erre nem vagyunk alkalmasak, ezt is tárgyaltuk a mai alkalom során. Ilyenkor jobb egy kicsit elhalasztani a beszélgetést. Ez talán valahol a hölgyeknek is szól, hogy egy kicsit jobban odafigyelni azokra a jelekre, amik esetleg arra utalnak, hogy barlangban vagyunk. Mint mondottam, nem mindegyikünk olyan tudatos ezzel kapcsolatban. Őszintén, amikor erről olvastam, ez nekem is egy felfedezés volt saját magamról, hogy igen, ez tényleg. Én nem tudtam volna ilyen frappánsan megfogalmazni, meg nagyjából motoszkált bennem tudat alatt, hogy van valami ilyesmi, de nem tudtam volna ilyen jól megfogalmazni. És a másik az még talán visszacsatolva egy kicsit a vádmentes kommunikációra, hogy nagyon gyakori konfliktus forrás az, hogy vádolva érezzük magunkat. Én számtalan ilyen helyzetben voltam, és megosztottam sokat a hugommal való együttélés során is, és azt gondolom, hogy talán érdemes kérdéseket feltenni akkor, hogyha egy ilyen helyzetbe belekerülünk, és érdemes egy kicsit jobban utána menni annak, hogy az a másik mit is akar valójában közölni, és ezt nem egy olyan módon, hogy tehát ne egy zárt kijelentés, vagy ne egy ténymegállapítást tegyünk, hogy most vádolva érzem magam. Mert ha csak ennyit mondok, akkor... Még az is segít. Igen, csak attól esetleg tényleg sarokba szorítva érezheted magad, és akkor elkezdődik egy olyan jelenség, amit vitának hívunk, és ami aztán sehol nem vezet. Szóval az a kihívás a férfiaknak, hogy tegyenek fel kérdéseket. Hajlamosak vagyunk azt hiszem sokszor arra, hogy hallunk valamit, szó szerint vesszük, és akkor mi hozunk egy verdiktet, hogy na akkor ez, és akkor előrántjuk a kardot. Vagy egy hétig csöndben vagyunk, vagy maratoni kirándulást teszünk a barlangban. Én hallottam olyat, nekem volt olyan férfi barátom, aki a feleségének egy konfliktus után úgy döntött, hogy egy hónapra visszavonul a barlangjába, és egy szót nem szólt a feleségéhez az alapvető. Tehát ezekben nem szabad belemenni. Úgyhogy ezért nagyon fontos a tudatosság, mert ezek, persze meg tudunk bocsátani egymásnak, meg minden, de ezek a típusú konfliktusok, ezek olyan konfliktusok, amiket el tudunk kerülni. Hogyha tudatosak vagyunk, és még egy kihívás, hogyha lehet ilyet mondani, hogy az, hogy most itt ülünk egy előadáson, az egy dolog, és vannak közöttünk olyanok, akik házasságban élnek, nyilván ez nem nekik szól, de kell, hogy gyakoroljuk, kell, hogy amiről az elején beszéltünk, hogy Isten teremtett minket így, és hogy ez igen jó. Isten teremtett minket nővé és férfivé, és ez igen jó dolog, és kell, hogy ne egy félelemmel közelítsünk ezekhez a dolgokhoz, hanem keressük egymás társaságát. Barátkozzunk az ellenkező nemmel. Kérjünk segítséget, próbáljuk meg levetkőzni a félelmeinket, kérjünk tanácsot, mondjunk be másokat adott esetben, hogyha kapcsolatban vagyunk, és küzdjünk azért, hogy ne váljon ez egy félelemmé adott esetben, vagy nem hagyjuk ezeket felmenni. Szóval részemről ennyi lett volna a mai alkalom, nem tudom még neked esetleg valami. Nem, abszolút üdítő volt ezt veled megbeszélni. Köszönöm, én is úgy érzem, nekem is nagyon sokat segítettek a meglátásaid, úgyhogy akkor megköszönjük a figyelmet mindketten, és reméljük, hogy
tudunk segíteni valamennyit, vagy közelebb tudunk kerülni egymáshoz ezáltal is. Jó szórakozást!